Szervusztok, mi vagyunk a Warven, és a mai napra egy játék walkthrough-val készültünk, amely az Assassin's Creed 4 című sorozatjátékot fogja tartalmazni. A nevünk az még nem ismert, még mi se tudjuk, hogy hívnak minket. Aztán... Kezdjünk is el játszani, ugye... Warven! Amit láthatjátok, az Assassin's Creed 4 játékban elég sok újítással rukkoltak elő a 3-ashoz képest. Ubisoft. Hisz ugyebár a Ubisoft mindig is élen járt a játékfejlesztésben, és ami a játékban a nagy újítás az az, hogy nyugodtan nevezhessük egy hajó szimulátornak is ezt az egész kis játékot. A játékban a közismert Kenway sorozatnak egy újabb tagjával kell menni, aki az előzőhöz képest Connornak a nagyapja, úgy számolják, és a történet körülbelül 60-70 évvel a 3-as előtt játszódik. Ugye, kikkel találkozhatunk a Karib-tenger egyik legnagyobb volt kaluzával, Fekete Szakállal, szerencsésen nem ellenség formájában. Az első küldetésben, amit láthatjátok, egy hajóról kezdünk, ahonnan támadni kell másik hajókat, illetve minket támadtak meg. Ezek, amit láthatjuk, elég gyenge hajók, mivel 2, illetve 3 lövésből alaphajó beállítottságokkal ki tudjuk lőni őket. Egy keményebb fajta hajóüzemek, frigét, olyan... Na mondjuk, ez se bírta túl sokat. 2 lövés. Mégsem. Na, még egy is meghalt. Jó van. Mi az? Most sincs vége? Még egyszer biztonság kedvéért. Na. Végre. És elfüstölt. Szerencsésen a játék követelményei nem túl nagyok, ezért hogyha a 2013-as játékhoz képest itt nem kötelező a DirectX 11, ezért a nem olyan kemény képeken is tudtok játszani vele, hanem rendelkeztek a DirectX 11-en. Igen, egy unalmas bejátszás. Nem lehet átugorni. A feliratot jobb lenne bekapcsolni, ugye? Hát nem is tudom, bekapcsolhassuk. Ugye, a 4-esben megvan minden, ami a többiben együttvéve. Jó az benne, hogy a 3-ashoz képest a hajóval nem csak a vízen tudunk menni. Vagyis, az jöjjött ki, hát persze, hogy a vízen tudunk menni, viszont ott tudjuk hagyni a kormányt, és ha kedvünk van, egyet úszkálhatunk. Igen, a későbbiekben majd ezt meg is mutatjuk nektek. Elég érdekes, ha kellett küldetések közben is úszkálni, tengerfenekén. Na jó, vége is a bejátszásnak, szerencsére. A tengerfenék kicsit messzébb van.
Ja, elég Igen. ért kell vinni a történetet. Nem akarok semmit. Igen. Ezt nem ugorjuk át, hogy legyen értelme is a játéknak. Na, már is a vízben vagyunk. Mivel végigjátszást fogunk csinálni, nyomon követhetitek a játék fő történetét és még a mellékküldetéseket is. Esetleg ha elakadtuk, kisegítünk. Igen, kérdéseiteket várjuk majd a videók alá a kommentekbe. Bár valószínű, hogy túl hangos a játék. Nem? Jó lesz az így. Hangos a játék. Elgódott. Ugye egy nagyon szép szigeten találjuk magunkat. A grafika az én szép kategóriába sorolnám. Hát igen, itt van az Assassin barátunk. Egy kicsit bugyuta ahhoz képest. Ketten értük túl. Nem olyan sok. Na, persze. Még minden kalóz, mi is alkoholisták vagyunk. Rom után kutatva. Még ha félig is a túlvilágon vagyunk. Arról viszont nem tudok, hogy a későbbiekben vissza lehet jönni erre a szigetre, vagy talán ez hol található. Hát ez van. Segíteni akartunk. Jaj, elázott a pisztoly. Hát persze. Minden előtöltős, nem működik a vizes. Akkor a feliratot be is kapcsolhassuk. Igen. És a játékhangot egy picit lennebb is húzzuk. Ez. Mintha így is hangos lenne, vagy... Nem, mindegy, megfelelesz. Igen, amint láthatjuk, a mozgás az nagyon kifinomult, hasonló a 3-aséhoz, ugyebár az egy nagyon nagy előrelépés volt a Brotherhood és a Revelation grafikájához képest, a mozgásához. Fel kellett volna menni. Na hát igen. Ugye itt is benne van az, mint a 3-asban, hogy szinte bármire fel tudunk mászni. Azért a sziklafalmászást, mint ha hiányoltam volna. Hát mondjuk azt, ha belerakták volna, akkor az ma tényleg csúcs Mondjuk ebben az kategóriás emberben játék lett volna, mondjuk így is nagyon az. nincs benne az indián vér ebben az emberben. Azért a fomászás az nem maradhatott el. De a természet az gyönyörű, minden nagyon ki van dolgozva. Igen, ugyanúgy itt is szinkronizáló tornyok vannak, persze teljesen újított más formátumban, mint a 3-asban, illetve az elődeibe. Éppen a madár ürüléken megyünk, és amíg ezen is el tudnánk csúszni, akkor nagyon elképesztő lenne a játék. Amint észrevettük, Connor nagyapja nem olyan bátor, mint az unokája, hisz googolva szinkronizál a magas pontokat. Ugye meg is láttuk, hogy hol van a... Ez nem olyan nagy hiba, a Connor a fák tetején nőtt fel. Az viszont egy kalóz. Igen, de viszont... Ennek az élete az ivás és a nők. Igen, ami a későbbiekben meg is fog látszani. Ha megnézzük az Assassin's Creed sorozatokat, az 1-esben ugyebár a becsületért kellett küzdeni, 2-esben a bosszúért, a Brotherhoodban az igazságért, a Revelationsben a válaszokért, a 3-asban a szabadságért, és viszont nem ítéltek meg semmilyen szabadság, vagy valamilyen küzdés célpontot, csak oda tették azt, hogy a
bitches, szép magyar szó. Igen. Ebből áll a 4-es, hogy itt kurváskodunk, kalózlétünkre mondjuk. Kalóz formában más nem is lehetne. Elvégre, ha valaki igazán kalózos játékra vágyott, ott lett volna, nem voltak olyan sokak az utóbbi években, nagyon keveset adtak ki. 2010-ben ki akartak adni egy játékot, kivételesen most a neve nem jut eszembe, de viszont beszüntették is, semmilyen konzolra nem adtak ki. Igen, és azzal is meglennénk. Sikeresen kinyírtuk az állásénket. Tehát Gyengének mondható volt. Ha valaki kalózos játékra vágyott, akkor ez itt van. És mint említettük, hogy nem követeli a nagy gépigényt, ezért el lehet vinni, akármilyen szinten. Hát igen, azért a gépigénye megvan, de viszont nem két csúcskategóriás számítógépet. Persze azért a very high beállításokhoz és a 8-szoros simításhoz megkéri a rendszer. Igen, aztán át is ugorhassuk. Ugye felveszi a ruháját. Ami még elég hiányos. Igen. Későbbiekben majd több pisztollyal is fogunk rendelkezni. 4-jel maximum. Ugyanúgy, mintha ismeritek a Far Cry 3 című játékot, gondolom biztos ismeritek szintén az Ubisofttól. Tudjátok, hogy a fegyvertokokat kell csinálni itt is. Lehet craftolni. Azokat itt is le kell gyártani. Ugyanolyan állatbőrökből, mint a Far Cry 3-ban. És igen, egy ellenséges zónába fogunk keveredni, igen, kísérő veszély. A játékban kétfajta ellenséggel találkoztunk, illetve 3-mal, ha úgy vesszük. Vannak az ellenséges kalózok, azokkal ritkábban, hát általában haverkodunk velük, szimpatizál az emberünk. A spanyolokkal, akik az Észak-Karib-tengert uralják, és az angolokkal, akiknek kicsit erősebb a hadiflottájuk és délen találhatóak meg, Jamaikától arrafele. Na hát igen, megvan az, hogy a játékban nem kell feltörni az árakat ellentétben a 3-assal. Igen, ami nagyon nagy előny, főleg, hogyha üldöznek. Ugye? Üldözés közben nem tudod rengeteg idős kinyitani. porolunk. Nem tudod kinyitani üldözés közben. Hát na igen. De az idős porlás megvan. Na meg az hihetőbb, hogy azért a 3-asban elbújtál egy marék fűben, és nem vettek észre, viszont itt már sűrűbb a növényzet. Kicsit hihetőbb. Hát most nem látszik az emberünk. Hát igen, és ugye ami itt újítás, az, hogyha bekapcsoljuk a vészénket, vigyázzál a csávóra. Akkor... A vészénket bekapcsoljuk, tudja, folyamatosan kijelöli célpontok. Az mi volt? le tudjuk ugye nézni az ellenséget, hogy hol vannak, illetve a bejelölés falon keresztül is mutatja őket. A játékban nagyon sok kombó található a 3-ashoz képest. Az a legnagyobb újítás a harcban talán, hogy sokkal több pisztollyal rendelkezünk, vagy a dupla kard használata. Nagyon erőteljes csapásokat mérhetünk az ellenfélre. Igen, szerintem vedd el a kardot, soha le azt a 3 emberkét. Igen, ugye ami itt is megtalálható, amit először a 3-asban vezettek be, az az, hogy konkrétan az A betűvel le tudjuk védeni az ellenséges csapásokat. Azt a szegény kereskedőt meg kellett érteni. Ugyebár nem látszik a testén valamilyen hatalmas fizikai erő. Van egy kicsiká ladikja. Nem mondható hajónak, inkább nagyobb csónak. Talán. Sónér. Mit is jelent a sónér? Igen, amit láthatjuk, megismerkedtek.
A jelenlegi feladat az, hogy állítni Havannába, aki nem tudja, a Kuba fővárosa. És mint tudjuk, hogy Duncan Walpole-ként mutatkoztunk bennek az embernek. Át is ugorhatjuk. Már csak a parton beszélgetni fognak. Tudjuk, hogy Edward Kenway a nevünk. Igen. A többi, az előző Assassin's Creed játékokhoz képest itt a jelen időben nem Desmond Miles-szal kell lenni, hanem egy emberrel, nem tudom a nevét, aki az Abstergo-nál dolgozik, valamilyen francia cég. Igen, amit láthatjuk, a víznek nagyon szép lett a grafikája. A 3-asban sem mondanám csúfnak, de viszont itt teljesen láthatunk a sekély vizeken a tengernek az aljára, ami nagyon jól jön ki. Jobb az benne, hogy a 3-asban csak az Atlanti óceán vizét láthattuk. Ez viszont a Karib-tengernek a szép türkiszkék vize, ahol mindenkit arra készített, hogy egyet úszna, megtehetné mindenki. Igen, természetesen ez később ez csak elérhető. Mint említettük, a tekintsenek jobbra és látnak egy delfint. Nem a leggyorsabb hajó. Hát nem, de azért ez nem ladik, hanem hajó, a hajó kategória. A játékban találhatóak lesznek szintén a Man-O-R hajók, akik valóságos Arjuna-szádnak mondhatók, igen, úszárődnek. Találkoztunk vele a 3-asban is, csak itt sokkal jobban kidolgozott hajó. Vigyázz az átanyokra. Igen, minél lassabban menjünk, annál nagyobb a manőverezhetősége a hajónak. Igen. Láthassuk a trópusi állatokat, flamingót, azt elég ritkán lehet látni. Igen, de én már láttam azt is. Élőbe? Élőbe. Nem élőbe. Persze nem élőbe. Én élőbe láttam, állatkertben. Na hát igen, ott én is esetleg kisebb koromban, de én így tisztán nem emlékszem, hogy láttam volna. Itt most megfigyelhető volt a víznek a gyönyörű grafikája. Kettes. Igen. Hát igen, amit elfelejtettünk említeni az, hogy a játékban elérhető lesz a cápa és balnavadászat, amint egy csónakban kell ülni és szigonnyal halálra kell hagygálni a szegény halat vagy vízi emlőst. Nagyon sok fejlesztés van a hajón és kiegészítő. Mint tudjuk, a 3-asban Connor hajójának az Aquila volt a neve. Ebben a játékban viszont Jack Dove névre fog hallgatni a hajónk, ami egy madárnak a neve. Szintén nem tudok magyarul, hogy mondjak. Viszont elérhető lesz az Aquilának az ordícá és a kormánya, amit fel tudunk szerelni a hajónkra. Vagy az annak irányú bosszúja, a fekete szakál hajója és szintén más fejlesztés. Úgy tűnik, hogy most mutassák be a jelen történetet. A jellegzetes Assassin's Creed varrózóna. Amit nem tudom, szerintem nem sokan szeretnek. Kivételesen én utálok, hogy játék közben kidob minket ide a valóságba. Igen, de viszont ne felejtsük el, hogy a játék az valóságban működik, és ez egy úgymond visszatekintés a múltba. Hát 100%-ra csináltuk meg a feladatot, mivel nem, hogy semmi játék van kijelölve, milyen egyszerű, mellék, objektív. Na most mi a francot kell csinálni? Igen. Jól vagyunk, köszönjük szépen. Igen. Na, hogy tudtad, hogy ez a csaj áruló? A főnök és ez a össze fog esküdni ellene. Hát én addig nem vittem még el a sztorit, de Desmondnak a barátja, Sean, aki
faviccaival szórakoztat minket. Ő fogja bemutatni nekünk. És szintén megtaláltott a Choicy. Hogy is hívtak? Nem is tudom most. Na mindegy. Az a kocka Choicy, tudjátok. Ha vittétek az előző Assassin's Creed-eket. Igen. Nyilván ott Ő az volt Abstergo. a technikai szakító. Hát azért ilyen munkahelyen mindenkinek élmény volna dolgozni. Igen, azért azt láthatjuk, hogy nem éppen napjaink technológiáját láthatjuk itt Ha a falakon jobbra főleg. tekintünk, az Assassin's Creed 2-ből láthassuk Ezio-t. Vissza. Hát mindegy, átünk. Igen, Ez a harmosnak az egyik kiegészítője, én úgy tudom. Az igen, Assassin's én is Creed ezt 3 akartam Liberation. mondani. Igazad van. Az épület 15 emeletes. Ja, és ott van a Sean. Ó, itt a Choicy hát először. Na, gondolom mindenki emlékszik rá. Na, forduljunk úgy, hogy az arcát lássuk. Na mindegy, ez most nem lehetséges. Most megmutassuk Sean-t. Nem a Sean-hoz. Oké. Kávé árus. Az előző munkahelyhez képest. Igen, nagyon jó állásba került. Hát igen. Miután Desmond meghalt, nem sok minden történt az életükben. Viszont lehet kapni nála panészszínű muffint. Nem tudom, hogy milyen íze lehet. Hát igen, láthatjuk, hogy azért A dolgozók félig franciák és félig angolok. Mivel néha Igen. franciák beszélnek. Kaptunk egy tabletet, persze van wifi is rajta. ami nem a mai technológiával készült. Wifi van-e? Találkozunk ez még egy kicsit Napjainknak furcsa. slágere. Kicsit megszokott lesz, vagyis szokatlan lesz az, hogy miközben Edwarddal megyünk, a Wi-Fi-t szintén jelezni fogja a játék közben. De hát igen, megtaláltam, megint itt van. De ez nem is tudom, ez wifi akar ténylegesen lenni? Hát igen. Most kapjuk meg a munkahelyünket. Ami elég tetszetős iroda lesz. Igen. És 180 fok meg kéne fordulni, mivel ott fog kinyílni a lift ajtó. Ez 360 volt. Aha, itt a főnök. Jó, össze vannak esküve, csak ki nem mutassák ki. Nekem villany. Hát igen. Gyenge. Gyenge állni. Gyengén szórakoztat. Nem értem, mi ez az zúgás a játékban? Hallod? A Igen, következő szerintem videóban megpróbálj valahogy fokozni, hogy ne történjen ez meg. Igen. Ára is fogunk majd figyelni. Ah, Erre mert szépen próbáljuk most mutatnak be finomítani. egy másik emberkének. Íme a munkahelyünk. Elég modern technológiával készült, azt kell mondanom. Azért gondolom ilyen monitort mindenki elfogadna. Na és így már képhez ültünk, folytassuk a játékot. Igen, egy Igen, Edward egy szép Kenway. bábú. baba. A játékot megrendelt, tehát kaphatta hozzá egy 28 cm magas életű marsolatot az emberkénkről. Egy térképet a Karib-tengerről, pár égett naplót, ilyesmit. Igen, itt most elmondja a játéknak az első A játék mozzanatai, szerint az alapjait. a 17-es projekten dolgozunk,
James Canvey. Gondolom az apánk lehet? Vagy ki? Nem, nem az apánk. Nem Talán, is mi. hát Tehát talán tőlünk. lehet, hogy az apánk, bár ebben álljuk biztosára nem Nem, tűnt ki. biztos, hogy nem az apánk. Erre nem 1693-ban született. És mi most vagyunk Edwardtól 1715-ben. Nem telt el 20 év, és az emberünk most van 20 év körül. Igen, és Úgyhogy hogy ez körülbelül az apánk azelőtt megcsinált minket, mielőtt még meg se született. Ez csak úgy lenne lehetséges. igen, és hogy látom itt Havanna mutatja. Bár Az, ha vannak. igen, azért mondtam már, a játékban ugye nem csak egy város van, mint például a 3-asban is így készítették át. 3-asban sajnos Hogy két nincsen olyan nagy városunk mozgóterület. volt. 3 helyen tudunk csak menni. De Boston, viszont New York, grafika, így is van, ez nagyon Havanna gyönyörű. 1715-ös mása, Évjárat. meg is érkeztek. Pirates Beware. Hát jól van. Ki van téve a tábla, akkor hát direkt vonz minket, hogy óvakodj a kalózoktól. Még azért is bemegyünk a városba. A város jelenlegi vezetője Torres, kormányzó, spanyol származású. Viszi. Természetesen. Hát ott láthattok egy bugot balra, az ember a levegőbe ült. Természetesen még a frissítéseken nem dolgoztak olyan sokat, hisz nagyon új a játék. Ez még az alapverzió. Igen. Nincsen még rajta javítva semmi. De nem hallott túl hangosnak a játékot? Jó lesz az így, mert legalább mindenki hallhatja is. És így nem olyan, hogy csak beszélnénk, s hang nélkül játszanánk. Láthatunk egy szép ilyen női csoportot, amiben később így pénzért be lehet épülni, úgymond fognak követni minket, Ismerjük ezt segítnek a az, későbbi küldetésekben. a Brotherhoodból. Nagyon ismert ez a taktika. A nők felbérelése és a zsoldosoké. Hát igen, a város, amit láthatjuk, az akkori stílust ötvözi. Bár ezek a roma színek, nem valami szépek. Egy épületen 10 fajta szín van. Ötvözi azért a Néhány dolog azért mostani... mutat a reneszánsz stílusra. Például a templomok. Igen, na meg is érkeztünk. Úgy látom, hogy ez a fegyvárkereskedő akarna lenni, illetve a Át tudjuk adni majd a ruhakereskedő. hajóárut, a Szóval dászárut. azt is mondja. Kell vásárolni magunknak egy kardot, Elég gyengécske ez a kard, de viszont ez jobb volt, mint az alap. A legdrágább megvásárolható kard 14 000 koronába fog kerülni. Ja és igen, itt korona a pénz nem. A 3-ashoz ellentétben ott font volt. igen, nézem is, hogy mit kellett volna megcsinálni, de amit látom, fel kell mászni a szinkronizáló ponthoz. Amire A mászás az pár fokkal jobban meg van csinálva, mint a 3-asban. Hát fel tudta volna menni. jó lesz az így. Igen, azért jó árűn létben van, amit láthatjuk. Nem? Megirigyelhetik. Hát, érdekes szinkronizáció. Igen. Hát sok mindent láthat így a falat nézve. Mindig És az elég- igen. Hát de megfordult. Ügyes ember azért. Teleportálni még nem lássuk őt. A jellegzetes No, szénába szökés. csávot ki kell nyírni. Ja nem, csak Hát el kell szerinted rá kellett volna szökjek 30 méter magasból? Catch and loot, de pickpocket. Hova? Jaj! Nem így kellett volna. Így is jó lesz. Jaj! Nem baj, így is jó lesz. Csak simán le kellett volna ütni a földre. Hiszen nem írta, hogy kill the pickpocket. Hát nem kellett Hát megölni a igen. septúrvajt. Na, úgy neki mehetünk a cukrot a recepttel. Itt is fog maradni. Nem baj. Pedig nem olyan drága áru. Sok cukorral fogunk találkozni. Tonna számra fogjuk rabolni a tengeren. Régen valaki mutassa, mi áll szép hangja van. Hát igen.
tipikus pubok, úgy mondhatnám. Igen, ezt a részt átsugorjuk. Miért? Mert a szép ilyen kocsmai gyönyörűkre vágyjuk ki. De viszont megmutathattuk volna, hogy az órunkat hogy törik át. Na hát igen, most már az kimarad, de kocsmai gyönyörűkre gondolom senki nem kíváncsi. De az alkoholisták, Nem tudsz ütni. ja, nem tudok még ütni. Éppen még csak tanítgat minket, hogy hogy kell harcolni. Hát bár ez menne. Viszont tudjuk, hogy hogy kell a 3-asban. A harci stílus ugyanaz, mint a 3-asban, csak pár családban van. Na, Hát ez azért elég durva út, most már tudunk ütni is. ez Ez fáj. a kombó benne volt a 3-asban, ha emlékeztek. Jaj, szegény órunk. Berázom őket. Jó van, át is adom a rázlejéket. Na, a barátunk itt marad. Hoppá. És be is mutatja nekünk ezt az újítást, le tudunk dobni egy füstbombát. Ez volt a 3-asból? Hát én nem emlékszem a 3-asból lett volna, De viszont a Brotherhoodban meg volt. Na, a Brotherhood, illetve a Revelations-ben már bele volt téve. igen, van olyan ellenség, aki gyorsabban fut, mint mi, ezért hosszú távú sprintben nem mi vagyunk a nyerők. Nem, de viszont mi sokkal gyorsabban tudunk maszkálni. Viszont ha mászásról van szó, akkor nincsen párunk. Nincsen, de viszont könnyen le tudnak lőni. Ha lá tudnak. Hát, ha le tudnak, mivel ők se azért mesterlövészek. Hát igen, mint hanem a látjátok, muskétakkal. nagyon ügyesen megkerültük ezt az épületet, sokra nem jutottunk alá. Igen, ezért azt a taktikát szoktuk legnagyobb részben használni, hogy felmegyünk egy szinkronizáló pontra rosszabb esetekben, jobb esetekben viszont egy olyan háról van egy szén és beleugrunk. Ugye, illetve másákra is mehetünk oda lehet bújni. Ez is egy módszer, víz alatt úszás. Na hát igen, kész is van az első. Viszont használtuk a füstbombát, miért nem adta be? Hát nem tudom, mivel ez a frissítetlen verzió, azért én úgy látom, hogy ez nekem hibás. Ami természetesen mindenkinek nem lesz az. Hát hibás már sajnos nem mutasja, hogy hány százalékra vittük ki. Viszont nekem igen. Hát igen, azért is mondtam, hogy ez még nem tökéletes. Ja, nem ugyanaz a verzió van meg kettőnknek. Igen, talán te később juttál hozzá, hogy neked valamivel frissebb verziód lát róla. Hát Jó, igen, kivittük a legelső memorit. Igen. Az alapküldetések jönnek, már megtanultad, hogy hogy kell játszodni. Igen, röviden annyi volt, folytatjuk majd hamarosan. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, kérhettek akármilyen fajta játékot, tanácsokat akármiről. Nem csak végigjátszásokat fogtok találni, lesznek majd paródiák, meg minden. Köszönjük a megtekintéseteket, A Várvány további szép csapata. napot. Mi voltunk a Várvány, sziasztok!